24 adventi mese. December 11. Ekkor beviharzott Hoplá. Hoplá, mondta, éppen néhány kívánságlevelet olvastam. Bizony, mondom, az egyik fiú a Mississippi utolsó lapátkerekes gőzhajóját kéri. Hoplá, ezek aztán a kívánságok. Bumfordi csillogó szemekkel kezdte mesélni. Én is megfigyeltem egyszer a csillagos égből, hogy foglalkoztatott titeket egy kisfiú. A szüleinek üzletük volt, és csak keveset tudtak vele foglalkozni, így Tamás nagyon sokat volt egyedül. Ezért aztán írt egy kívánságlevelet, amin mindössze ennyi állt. Szeretetet kérek. Semmi több. Ez nagy riadalmat keltett a karácsonyi mennybolton, sok fej füstölöghetett a nagy gondolkodástól, aztán a szent estén láttam, hogy eszetekbe jutott valami. A karácsonyfa alatt felfedeztem egy kutyát. Nagy örömmel ugrott Tamás az új játszópajtásához, és valóban elnevezte Szeretetnek. Ahányszor sétálni ment a kutyájával, és szeretetet kiáltott, csodálkozva fordultak meg az emberek, de aztán boldogabban folytatták útjukat. Igen, már emlékszem erre az estére, töprengett Szereske. Hú, jaj, micsoda izgalom volt! De Szeleburdi, honnan kerülsz te ide? Hiszen tiszta faforgács vagy. Szeleburdi zavartan magyarázta. Képzeljétek, olyan fáradt voltam, hogy egyszerűen belezuhantam egy ágyba. De nem ágy volt, hanem faforgáccsal teli láda. És nem is a hálószobánk volt, hanem az a szoba, ahol csomagolják az ajándékokat. Biztos elcseréltem az ajtókat. Bocsássatok meg, rendbe kell hoznom magam.